A szatmári béke újabb kompromisszumot hozott az ország belpolitikai életébe. A magyarországi rendek és az uralkodó közötti egyensúly ismét helyreállt, de az ország belső igazgatásának megváltoztatását nem lehetett elkerülni. Ennek élére eleinte épp a rendek álltak. A Mária Terézia és a II. József által fémjelzett időszakot azonban a jóval gyorsabb ütemű modernizáció időszakának tekinthetjük. Az oszmánok kiűzése és a Rákóczi szabadságharc leverése után szükség volt az ország részek egyesítésére, egységes irányítás bevezetésére, a Magyar Királyság modernizálására. Az 1722. és 1723. évi országgyűlés vetette meg ennek a modern államalakulatnak az alapjait. Felállította a legfőbb belügyi hivatalt, a Magyar Királyi Helytartó Tanácsot, a bíráskodás megkönnyítésére 4 kerületi táblát szervezett, megalapította a katonaság ellátását biztosító országos főbiztosságot. Az uralkodó a helytartó tanácson keresztül a Bécsből küldött rendeletek által ellenőrizte az ország, a városok, a vármegyék, a céhek működését, felülvizsgáltatta a nemesi címeket. Elkezdődött az elhagyott országrészek benépesítése és termővé tétele. Az újjáépítéstől azonban a déli határszakaszon zajló orosz-osztrák-török háború, majd az osztrák örökösödési, illetőleg a 7 éves háború jelentős anyagi erőket vont el, mivel az adókat a háborúskodás céljaira használták fel. A 18. század a felvilágosodás évszázada, amely a nép felemelése, okítása, felvilágosítása, helyzetük javítása, a közjó elérése révén akarta jobbá tenni az emberek életét, és így növelni az állam bevételeit. Az uralkodók ezeket a célokat rendeletek kibocsátásával kívánták elérni a 18. század folyamán mindvégig a Magyar Királyságban is. Az 1765-ös év a hazai felvilágosult abszolutizmus határkövének is tekinthető. Mária Terézia királynő hitvesének, lotaringiai Ferenc István német-római császárnak elhunyta után fiát, a későbbi II. Józsefet nevezte ki társuralkodónak az örökös tartományokban és a Magyar Királyságban is. Az 1765. szeptember 17-én kelt, majd 21-én a helytartó tanácshoz küldött kinevezési okirat új korszakot nyitott. A társuralkodó főherceg immár hivatalból is részt vett a tanácskozásokon, de önállóan nem bocsáthatott ki rendeleteket. Ennek ellenére nézetei és hatása nem egy uralkodói rendeleten érezhetők. Ugyanebben az évben ért véget az 1764-1765. Évi országgyűlés, amely a magyar rendek ellenállása miatt nem hozott alapvető modernizációs változásokat. Ezt követően sokáig nem került sor országgyűlésre, legfőképpen azért nem, mert a szintén 1765-ben elhunyt Batthyány Lajos nádor helyett az ország élére kinevezett helytartó került, akit a rendek talán nem választottak volna meg egy újabb országgyűlésen. A királynő és társuralkodója rendeleteik révén közvetlenül a rendek ellenállása nélkül irányíthatta az országot. A helytartó Albert Szász tesseni herceg mindenben a kettejük döntéseit követte. A társuralkodás időszakában jelentős, az ország viszonyait javító, a népesség helyzetét jobbító intézkedések születtek. 1777-ben adták ki a tanügyi rendeletet, amely az oktatásügyet állami irányítás és fenntartás alá rendelte, és általánosan előírta a közoktatást. Az oktatásügy gazdasági alapját az 1780-ban felállított tanulmányi alap jelentette. Jelentős szabályozások történtek az egészségügy területén. 1770-ben került kibocsátásra az egészségügyi szabályrendelet, amely az orvosok, sebészek, patikusok és bábák szabályozásán túl egységes rendelkezést vezetett be a járványügyben is. 1769-ben sor került az erdők állami védelembe vételére is az erdőrendtartás kiadásával. Mivel a magyar nemesség nem fizetett adót, a királyság adózó alattvalóinak, a jobbágyoknak a védelme céljából jelent meg az úrbéri rendelet, hogy elejét vegye a földesurak mértéktelen adóztatásának. Az 1767 és 1774 közötti felmérések következtében a telkek termékenységéhez arányított terheket vezettek be, ezen kívül egységesen szabályozták a földesurnak járó szolgáltatásokat is. A társuralkodó II. József a gyakorlatban is felkészült az uralkodásra. 1766-tól kezdve rendszeresen beutazta a Habsburg monarchia országait és tartományait, mindent a maga természetes állapotában kívánt megtekinteni. Mivel utazásai miatt jól ismerte a helyi viszonyokat, egyeduralkodóként kiadott rendeletei ezek javítását és a közjó elérését célozták, gyakran alapjaiban változtatva meg a tartományok berendezkedését.
Legjelentősebb a türelmi rendelet, amely nem csak a protestánsok és görögkeleti vallásúak magánvallás gyakorlatát engedélyezte, hanem lehetővé tette a hivatalviselésüket is. Számos tehetséges protestáns léphetett állami szolgálatba, mint például Teleki Sámuel és Kazinczy Ferenc. Második József nevéhez fűződik a jobbágy rendelet kiadása, amely eltörölte a jobbágy megnevezést és az örökös-rökhöz kötöttséget is. A parasztok ezután földesuruk engedélye nélkül költözhettek, házasodhattak, szabadon tanulhattak mesterséget és járhattak iskolába. Második József számos rendeletével próbált meg egységes birodalmat létrehozni, ennek érdekében megreformálta a közigazgatást. Előírta a német hivatali nyelv alkalmazását, az ügyviteli iratok rendezését és iktatását, és egy központi levéltárat kívánt felállítani. Az ország kataszteri felmérése, az első népességösszeírás az ország gazdasági és pénzügyi erőinek felmérését szolgálta. A 18. század második felében kiadott rendeletek következtében egy modern államapparátus alakult ki, amelyben szakértő, szakképzett hivatalnokok dolgoztak. A szakszerűsödő állami hivatalok köznemesi alkalmazottai érdemi munkájukért gyakran bárói, grófi címet nyertek, és fényes hivatali karriert futottak be, mint például Fekete György vagy Grassalkovics Antal, a gödöllői és pozsonyi kastélyuk építtetője. A katonák közül kiemelkedik Hadik András, aki zászlósként kezdte meg pályafutását, halálakor viszont már a Habsburg Birodalom legfőbb katonai szervének, a bécsi udvari haditanácsnak az élén állt. Közismert a 7 éves háborúban 1757-ben végrehajtott nevezetes vállalkozása, Berlin megsarcolása. Hadik számos polgári feladatkört is ellátott. 1764 és 1767 között az erdélyi fejedelemség főparancsnoka és a gubernium királyi biztosa volt, majd 1772-től Galícia főparancsnoka, 1774-től polgári kormányzója.